Barcelonában vagyunk még mindig, innen üdvözlök sok szeretettel mindenkit. A kezemben van egy HMD, nagyon olcsó alsó kategóriás nyomógombos telefon, ami nem új, tehát ez már piacon van. Nem azért van a kezemben, mert ez új lenne, hanem azért, mert ez egy olyan telefon, ami már rajta van a HMD-nek az AI megoldása, mert ugye azt találták ki, hogy milyen jó lenne, hogyha nyomógombos 4G-s telefonokon is elérhető lenne az AI asszisztens szolgáltatás. És ez kétféleképpen működik. Az egyik az, amikor az ember azt akarja, hogy a telefon csináljon valamit, tehát kapcsolja be a zseblámpát, hívja fel valamelyik családtagját, vegye fel a hangerőt, zárja le a gombokat, tehát mindenféle olyan funkciót ki tudunk adni hangos parancsal ennek az AI asszisztensnek, ami a telefont érinti. It's dark in here. I've seen enough. Turn off the flashlight. No? A másik része pedig az, amikor bármi másról kérdezzük ezt az AI-t, akkor pedig hát attól függően, hogy milyen lokáción vagyunk, tehát melyik kontinensen, melyik régióban, attól függően egy már ismert AI szolgáltatást vesz igénybe. Európában ez ugye a ChatGPT, tehát hogyha itt kérdezünk tőle valamit, akkor igazából a háttérben a ChatGPT fog válaszolni. How many legs does a snail have? Most ebben ugye az a koncepció, hogy ez ugye elhozza ezt az AI élményt a nyomógombos telefonokra is relatív olcsón, illetve a másik koncepció az, hogy ez arra is jó, hogy azok számára, akiknek mondjuk a kijelző nem jól látható, vagy a nyomógombok túl közel vannak egymáshoz, tehát főleg ugye az idősebb generációnak, szintén lehet csinálni egy ilyen AI alapon működő eszközt, ami pusztán hangvezéléssel működtethető, és bizonyos kérdésekre válaszokat is ad. Úgyhogy ezt hozta ide a HMD. De ha már itt voltak, akkor beszélgettünk velük. Hát ugye nekem a legfontosabb kérdésem az volt, hogy most akkor mire fókuszálnak, tehát nekem egy picit úgy tűnik, hogy az okostelefonos irányból elkezdtek átmenni inkább a jóval olcsóbb megoldások irányába, mint amilyenek a nyomógombos telefonok, vagy amilyenek azok az ilyen családi megoldások, amik főleg szoftveresek, meg gyerekórákban összpontosulnak és hasonló dolgok. De most itt azt mondták, hogy ők nem adták fel azt, hogy az okostelefonok között is ott legyenek, és még az idei évben lesz új portfólió az okostelefonoknál is. Erről még ugye többet nem mondanak, de biztos, hogy nem high-end készülékekre kell gondolni. Viszont hát ugye az is van, hogy valamennyire átszerveződött a HMD, aminek az az oka, aminek az az eredménye, hogy Magyarországon például eléggé eltűntek a piacról, de nem tűntek el teljesen, tehát ők eltökéltek abban, hogy főleg operátori partnerek segítségével ismét legyenek HMD ajánlatok az okostelefonos vonalon is, Nokiás ajánlatok ugye a nyomógombos telefonok vonalán is, és különböző ilyen családi, privacy és egyéb szolgáltatások pedig az operátori kínálatban, adott esetben az operátorral közleműködésben. Úgyhogy ezekkel a dolgokkal foglalkozik most a HMD. Én azt gondolom egyébként, hogy AI-t hozni a nyomógombos telefonba az egy érdekes ötlet, egyébként egyáltalán nem ördögtől való, de nem biztos, hogy ők lesznek az egyetlenek, akik ezt kitalálják. Én simán el tudom képzelni, hogy azok a telefongyártók, akik egyébként az idősebb generációnak csinálnak készüléket, azok a HMD-től függetlenül is elkezdik ugyanezt a fajta gondolkodást, és lehet, hogy ez egyáltalán nem lesz egy ilyen különleges dolog, hogy egy nyomógombos telefonban is van AI asszisztent. Ennyi fért bele ebbe a videóba, remélem, hogy nem volt haszontalan. Ha úgy érzed, hogy nézd meg ilyen videókat Barcelonából, akkor légy szíves, nyomd meg a körülöttem lévő gombokat, és akkor fel leszel iratkozva. Ha pedig ezt már feliratkozva nézted, akkor nagyon szépen köszönöm a figyelmet, találkozunk nagyon hamarosan, sziasztok!